A Kossuth Lajos Általános Iskola 47-es diákja és kísérő tanáraik tanulmányi kiránduláson vettek részt Nagyenyeden és környékén. Útjuk célja az erdélyi magyarság életének és történelmi múltjának megismerése volt. A csoportot vezető tanárnő elmondta, legfőbb törekvésük az volt, hogy megmutassák a diákoknak az erdélyi magyarok életét alakító környezetet, az iskolát, kollégiumot, a tanulási lehetőségeket, a kulturális életüket, történelmi, irodalmi emlékeiket, amelyekben nem szűkölködik a történelmi múltú város és környéke. A határtalanul pályázatnak köszönhetően a soltvatkerti diákok egy életre szóló élménnyel lettek gazdagabbak. Kezdjük talán azzal, hogy most nincs jó idő, és amikor kirándulni voltak az iskola hetedikesei, milyen időtök volt? Gyönyörű időnk volt, szerintem a május elejé időjáráshoz képest a lehető legjobb időt fogtuk ki, igazi túrázós, kirándulós idő volt. Ez már nem az első olyan turnus, nem az első hetedikes kirándulás, ami a Határtalanul program keretében valósul meg itt az iskolában. Mit kell erről a programról tudni? A Határtalanul pályázat keretén belül valósult meg ez a kirándulásunk. Harmadik alkalommal pályáztunk és nyertünk ilyen kirándulásra. 2 évvel ezelőtt ugyanígy Nagyenyeden, tavaly Sarmaságban, és most idén megint Nagyenyeden voltunk kirándulni. A Határtalanul pályázat keretén belül a határon túli magyar lakta területeket tudják meglátogatni a gyerekek minimális szülői hozzájárulással. A pályázaton 827.200 forintot nyert az iskolánk, 40 fő részére, és 40 fő diák és 4 pedagógus részére. A határtalanul pályázatot a Bethlen Gábor Alapkezelő ZRT hirdette meg, és a feladatait átvevő Emberi Erőforrás Minisztériuma támogatta 827.200 forinttal, ami a 40 fő tanuló és a 4 fő pedagógus kíséretére volt elegendő. A kirándulásunk központja Nagyenyed volt. Nagyenyedről azt kell tudni, hogy a Nagyenyedi Bethlen Gábor Kollégium és a Soltvatkerti Kossuth Lajos Evangélikus Általános Iskola egy 16 éves gyümölcsöző testvériskolai kapcsolatot ápol, amit még Fekete Lászlóné és Bakó Botond munkájának a gyümölcse. Ugye ennek a határtalanul pályázatnak elmondható, hogy az a célja, hogy a gyerekek megismerkedjenek a határon túlélő magyar gyerekekkel, de egy bizonyos fajta kapcsolatfelvételre is lehetőséget ad, sőt talán kötelezően is fel kell venni egy iskolával a kapcsolatot, ezt már említetted, de az intézménynek van más településekkel is kapcsolata. Sarmaság, mint testvértelepülés, a sarmasági általános iskola az, ahol ugye tavalyi 7. osztályosok kirándulni voltak a határtalanul pályázat program keretén belül. Azt is mondjuk el szerintem, hogy nem csak Erdélybe lehet ilyen programmal kimenni és megismerni az ottani életet, az ottani gyerekeket. A határtalanul programnak az a célja, hogy a Magyarországon tanuló nappali rendszerű oktatásban résztvevő 7. évfolyamos tanulók tanulmányi kirándulás keretén belül határon túlélő magyar lakta települések iskoláival felvegyék a kapcsolatot. Ott a kapcsolatépítés, kialakítás, a kapcsolatoknak az elmélyítése, ápolása, azoknak a területeknek a megismerése az elsődleges cél. Ugye nem korlátozva volt a létszám, tehát minden hetedikes nem lehetett elvinni, hiszen a pályázat bizonyos létszámra szólt. Mi alapján válogattátok a gyerekeket, azokat, akik kimehettek? A 7. évfolyamunk egy nagy évfolyam. A 40 fő tanulót, akit magunkkal vittük, a tanulmányi eredmények, közösségi munka, szorgalmuk, munkához, tanuláshoz való hozzáállásuk az, ami ezt biztosította, hogy a tanulmányi kiránduláson részt vehessenek. Említetted azt, hogy most is van benn pályázat a határtalanul programra, tehát a mostani hatodikosok majd jövőre fognak kilátogatni Erdélybe? Hát reméljük, hogy ugyanilyen sikeresek és eredményesek lesznek, mint a tavaly előttiek és mi is, és Sarmaságban tesznek egy látogatást. A tanárnéni Nagyenyedet említette, hogy ott jártatok kirándulni, de gondolom nem csak ez az egy program volt, azért Erdéllyel is egy kicsit ismerkedtetek, merre jártatok?
Először is voltunk Marossijén, Bethlen Gábor szülőházát tekintettük ott meg, aztán mentünk Dévára, ott Déva várán és városában jártunk. Utána voltunk Gyulafehérváron, aztán a Remetei szikraszoros néztük meg, túráztunk is. Nagyon sokat? Igen, sokat, de nagyon jó volt. Szép volt a kilátás. Ott a szorosnál? Igen. Voltunk még Torockon, megmásztuk a Székelykövet. Nagyenyedre is mentünk természetesen, és voltunk Kolozsváron és Nagyváradon. Mikor indultatok? Gondolom jó korán el kellett indulni, hogy azért még legyen időtök megnézni az első nap is valamit Erdélyből. Igen, még hajnalba indultunk, nagyon korán. Még sötétbe gondolom. Igen. És mi volt az, amit kiemelnél, ami neked a legjobban tetszett ebből az útból? Igazából minden tetszett, de igazából a Székelykő volt. És abban mi tetszett? Az, hogy kicsit veszélyes volt túrázni fönn, és a kilátás Torockóra nagyon szép volt. Mi az, amit mondjuk nehezebben viseltél, vagy úgy gondolod, hogy azt ki lehetett volna hagyni a kirándulásból, ha volt egyáltalán ilyen? Nem volt. Nekem nagyon tetszett egyáltalán a városok is, és a túrák is. Voltak-e olyan programjaitok, ami kimondottan diákoknak szóló program, mondjuk a kiránduláson, meg a városnézésen, meg a műemlékeken kívül? Volt egy olyan délután, amit a nagyenyedi diákokkal tölthettünk el, és körbevezettek minket a városban, akkor elmentünk parkba, sétáltunk, jó volt. Iskolával is megismerkedtetek? Igen, körbevezettek az iskolában, és a termeket is megnézhettük. Szövődtek barátságot? Igen, mai napig tartjuk a kapcsolatot. Ez egy régi kapcsolat, vagy most alakult ki? Most alakult ki. Most, hogy hazajöttetek, most is vannak feladataitok. Mit kell most még elvégezni, hiszen ezt a projektet le kell zárni? Még fogalmazásokat kell írnunk úti naplóként, és majd egy projektnapló készül ebből, képekkel illusztrálva. Még volt egy értékelő óránk, ami csak nekünk szólt, és bemutattuk PowerPoint-ba összesítve a 7-es és 6-os évfolyamosoknak, hogy hol jártunk. Gondolom több 100 fénykép készült. Igen. És ezekből állítottátok össze a bemutatót? Igen, Csaba bácsi fényképezett nagyon sokat. És mit szóltak a diákok, mondjuk a 6-osok, akik lehet, hogy jövőre kirándulnak? Mi volt a véleményük? Nagyon lelkesek voltak, és mondták, hogy ők jövőre nagyon szeretnének majd menni. Most a Rónán nyár tüzében ring a déli bár. Tüzek gyúlnak, vakít a fény, ragyog a világ. Dombok ormain érik már a por, s valamennyi fény lakácba mennyasszony csokor. Zöld arany a pázsit sejme, kék ezüst a tó. Csendes éjjel halkan felsír a tárogató. Ott, ahol zúg az a 4 folyó, ott, ahol szenvedni jó, hol csodás tündéri tó felett kacag, s nézi benne tűzarcát a nap. Hol regék születnek száladal, búg a kürt az ős szilard, s merre Erdély kéklő férce áll, zúgva száll a magyar turulmadár.
születnek szálladat. Búg a kül az ős szilaj, s merre